Na, úristen, lehet nagyon hangos leszek, nem tudom, segítsetek. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Hello! Hello! Hallani? Mármint, hogy én azt látom, hogy hallotok, de én már nagyon vagyok fosva azért, mert én már mindent össze-vissza állítgattam, gyerekek, és azt sem tudom, hogy sikerült beállítanom a hangot, fogalmam sincs, mit csináltam. Nagyon furán. Mi az, hogy furán? Nem tudom meghallgatni a saját streamet. Mi az, hogy furán? Ne idegesítsé. Szia, Arsi, köszi. Eddig jó, köszi Flaska. Jó a hang, köszi bringás. Aj, Rizsi már direkt itt felidegesítesz, hallod? Jézusom. Ez nagyon fura hangú lesz. De ezt lehet, hogy ti nem is halljátok, csak én. Erről akartam. Na, fogalmam sincs, hogy hallottátok el, mert hogy ez az egy, amiről akartam beszélni, de először is nagyon szépen köszönöm, Spinyó, második fokozatú előfizetésedet, és az 50. hónapodat, te jó ég. Oh my Jesus. Igen, ezt mi nem halljuk. Na, igen, azt szerettem volna mondani, hogy az a baj az alert boxommal, hogy én sem hallom, csak félig, és fogalmam sincs. Fogalmam sincs. Mono, meg recseg a hang, aha. Jó, várjál akkor várj egy percet. Gyere megnézzük. Hogy így esetleg jobb-e? Nem tudom. Haló? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Így most talán nem biztos. De biztos. Ugye meghallgatom fülesbe én is. Jó. Mert az a baj, hogy ezt visszahallgatod olyan, mintha nem a podcastról jönne a hang. Pedig egyébként az van beállítva. Tehát... Várjál. Mert hogy... Két dolog létezik. Az egyik az, hogy az ajátávolítás miatt a broadcastben furcsán halljátok a hangot, mert ilyen már történt. Szia Balázs! A másik pedig az, hogy nekem rosszat jelez, de nem hiszem, hogy hogy rosszat jelez. Most amúgy maga a HyperX veszi a hangot, és nincs rajta a broadcast filter. Laptopon hallgatva tök jó. Jó, viszont most rárakom a filtert, várjatok egy percet. Most már akkor nézzük meg, nem? Ha már ennyire így benne vagyunk a buliba. Várjatok. Itt is van. Ez most a broadcast-es. Tehát, hogy most lehet, hogy akkor ez furcsább, vagy ez a rossz. Nem tudom, hogy változott-e bármit is a hangom. Hello. Semmi különbség nincsen. Nálam nem változott semmi. Jó. Oké. Figyelj, ha jó, akkor nem nyúlnék hozzá. Nagyon furcsa, hogy 2 darab egér van az asztalon. Ezt arrébb is rakom, mert bazd meg tuti rosszat fogok megfogni. Szóval miatt bármit csinálunk, mondom a tervet, közelebb így vegyem a számba. Nem szeretem, olyan közel van az arcomhoz, mert hogy én egyébként így fejelek, tudod? És nem jó, mert nagyon sokszor így bekapom a mikrofont. Most ez... Ja. Na mindegy. Értétek? Ez kicsit ilyen furán jött ki. Na, nagyon izgulok amúgy, rettenetesen, meg nem tudok inni, látod, mert hogy amúgy nekem ilyen nagy orrom van, tudod, meg ilyenek. Szóval... Ja, megcsinálom mindenféleképpen. Most egy kicsit feljebb vettem egyébként. Nem tudom, hogy ez jó-e, vagy lehet, hogyha nagyon erősre rakom a mikrofont, akkor szarabbul hallani. Szia, Price! Én 2 kézzel. Miért? Most mi van? De miért? Valaki bánt azért, mert nem 2 kézzel iszom, én is 2 kézzel iszom, mert én ilyen béna vagyok, bazdmeg, ezt mindig lájtam.
biztonságosabb, meg jobban esik. Tudod, mit szeretek így két kézzel még? Nem arra gondoltam, hanem az ilyen forró csokit inni, tudod, a jó hidegbe. Azt. Na, jó van. Most, hogy így fél év után találkozunk, lejjebb rakom a mikrofont, jó? Hogyha esetleg mégis fejelnék, akkor csak így nem látom a billentyűket. Mindegy. Nagyon sok bajom van ma, bazd meg. Nagyon sok bajom van. Hol az énegerem? Jó. Szóval az van, hogy akkor megnézzük, hogy működik-e a játék. Jó? Megnézzük. Hogy megye, meg minden. Nagyon gyorsan fogunk csinálni karaktert, nem fogok vele szerintem sok időt eltölteni, és akkor 2 óra múlva találkozunk, nem viccelek. Így, ez szimpatikus nekem, ez ki? Ennek ilyen feje van, nem? Ilyen nagyon szopó. Bocsánat. Tehát, hogy olyan arcot keresek, hogy gonoszak leszünk, nagyon mindenkit le akarok ütni, meg levarázsolok, meg fellökök, meg megharapok, úgyhogy ilyen, ennek szerintem ilyen nagyon flagma arca van. Úgyhogy ez lesz, azt mondom, a mondója vagyok a dolognak. De várja már, hát itt még lehet. Fixen. Nagyobb orrot nem lehet neki választani? Vagy mi van? Roma jósnő. Egyébként... Igen, CG-t. Mindenkit szét fogunk kaszni a picsába. Ez van. Ez olyan nem? Az olyan... Mi faszt akarsz, fej? Jól van, ezzel meg is vagyunk. Keresünk valami fancy frizurát neki. Ez ilyen indiános, nem? Ez csúnya. Adjál már valami menő frizurát. Ez nagyon kislányos, ez nem tetszik, ez nagyon kislányos. Ez meg olyan, mint a Bridgerton családban, vagy mi az istennyire volt az. Ez igen, ez ilyen bozontós. Hát hol vannak itt a jó hajak? Hol van a gyeskonty? Az meg nincs gyeskontyunk. Jó, legyen ez ilyen nem? Ez ilyen be van állítva fancy, semmi extra, de azért mégis kinéz valahogy. Ez, nézzétek. Csini. Mi az, hogy hasonlít rám? Halló? A napmondat a legrosszabb esetben 30 FPS-ben elfut. De jó. Régi RP-s cigányasszony, igen. Na, jó van. Szóval, legyen valami jó haja. De nem akarok ilyen színes hajat neki. Ez a zöld egyébként. Ez jól néz ki, de nem lesz. Na, boldog vagy? Na, de meséljetek már, hogy mi történt veletek. Ez mint akire ráhánytak egyébként olyan. Mit csináltatok? Meséljetek. Olyan rég találkoztunk, úgyhogy addig, amíg itt elbíbelődünk a karakterrel, amivel szerintem még egy 2 percig el leszek, aztán elindítom a játékot, mert... Nem, neki is ez ilyen sötét haja lesz, mert az... Ez ilyen fancy. Ez olyan, mint amikor már agyon festetted a hajadat, és akkor itt-ott van benne egy kis vörös, de még azért narancsárga valahol, meg már fekete az alja. Jó van, menő. Igen. Így. Így, figyeled? Bazd meg. Mondom így. Ez a megfáradt, ez tökéletes nekünk. Ez rám hasonlít egyébként. A név mi lesz? Az lesz a neve, hogy Csöves Bánat. Ez lesz a neve. Zöld szeme legyen, nem? Mert az ilyen ritka ez. Ne. Ez meg DC, milyen nevet beszéltünk? Mert elfelejtettem. A Tibi azt mondta, hogy Csöves Bánat legyen a neve, és megtetszett.
Hallod, hát ezzel aztán jó van, biztos, hogy mások nagyon sok időt eltöltöttek ezzel a karakterkészítéssel. Hát én most ezt így megoldom gyorsba, mert úgyse nézzük soha se. Oh! És mi van, hogyha nem lesz szemed? Ez creepy nagyon. Ilyen lesz, ilyen Tibi legyen a neve? Na, az van. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. A few cobwebs and some dust. Nothing. That was quite something. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Jó, én béna vagyok, szóval mi easy fogunk játszani. Jó? Tessék, csöves. Bánat. Ez lesz kiírva, gyerekek. Jaj! Jó. Nekem ez így tetszik egyébként szerintem. Nem? Ez így menő. 30 éve dohányzik a tüdeje és Lukás, hát akkor ilyen izére. Ez nagyon magas, ez a fülem nem bírja. Ez az ilyen átlagos. Maradjunk az átlagosnál, jó? Nincs kedvem tovább szakodni ezzel. Induljon a kaland, azt mondta Spinyó is. Indítsuk a kalandot, mert soha nem fogunk elindulni, én meg nem érek rá, csak 6-ig, szóval. Na, itt is vagyunk. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. That's so cute. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Igen, egyébként vannak benne, és lesznek is olyan angol szavak, amiket én egyáltalán nem fogok érteni, úgyhogy ha valamit nem fogok érteni, akkor valószínűleg meg foglak titeket kérdezni, hogy is mi is volt a lényeg, mert hogy nekem az angolom az nem ilyen nagyon durván jó, mint ahogy ezek beszélnek, mert ezek tényleg használnak olyan szavakat, amiket lehet nagyon. Biztos, hogy ehhez is lesz majd magyarosítás, nem? Általában leszokták ezeket, meg szokták ezeket csinálni. Mármint hát tudod, amit így külön letöltesz. Nem vagyok túl nagy, itt a sarokba szóljatok. Ez a hang nagyon bizarr. De melyik? Ugye nem az enyém, mert ne ijesztgessetek. Szia Ziggy, Mizu! Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? Te vagy a túl kicsi A Price. new student. New? Yes, sir. I'm starting school at the Szűj fifth ez a year. flaska. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Köszi Nor vedást. have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor.
Professor Fig is not only an exceptional teacher, Mindegy, szóval he's ez a also a remarkably csávó, ezt tanított intuitive eddig and minket. gifted wizard. Mármint hát... Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Ez a fószer meg Have you dolgozik seen a this? navosoknál. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his Szóval akkor activities. ennek a felesége írt Before I could respond, I ennek a csávónak. received this. It was Küldött the egy last ilyet thing ennek a she csávónak. sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. Akkor a mi karakterünk már vazeg. Éles látó, lát olyat, amit mások nem. És ki is nyílik a kezébe a How did you... Wait! vibri alakú valami. We do. Hoppácska! Azt megették a csávót. Ez igen, na ezt már szeretem. Végre történik valami, haló? Milyen aranyos sárkány. Na, és akkor ilyenkor mi van? Majd szárnyat növesztünk útközben? Jó, varázslók vagyunk, oké, vágunk. The key! Give me your hand! Mokus! Are you all right? Elhopponáltak. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. Szegény csős That bánom. stuff will right you in a second. Nem bírom. Jó, igen. Kivel hílelünk. Ó, és telibe töltődött az életünk. Ez igen. Poor George. I can't believe he... Hát ő púr volt, mert What the hell hát got into that damn thing? Attacking a carriage megette a mid-air? sárkány, bazd meg. A typical Szia, dragon would Turbi never. Mizu! Hogy vagy? Sir, Viszont. I'm not sure. Szóval But hol that key you vagyunk? discovered was clearly a portkey. portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Igen, hogy ugye hozzáértek mivel én fogtam a kezét a fószernek, a fószerben megfogta a kulcsot, ezért elhopponáltunk egy helyre a kulccsal. I would. But stay close. Még jó, hogy nem csak a We csávó have no idea fogta who meg, nem? created this portkey. Or why. Baszeg. Játszam helyetted, és mindenkinek jó szok, és köszi szépen. Hát már itt már olyan megzabáltak a sárkányok, van itt minden, baszeg. Játszom helyetted is. Nem tetszik a ruha, amiben van a karakterem. Iszonyatosan nagymamás, nagyon rosszul érzem magam benne. De How rettenetesen. far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, Akarom támadni ezt a fószert, ha meg The lehet. portkey was meant to lead us there. I do. Meg lehet? This has not been the day either of Most us már kitanított expected. mindent, meg ő But volt a mentorunk, Miriam most már sent that megölhetem, nem? portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. absolutely, sir. Good.
Let's see if we can find a Szia, path. Daki! Mi a helyzet? Hogy vagy? Van elvonási történetének nekem is, ne is mondd, sajnálom. Na, szóval most akkor itt vagyunk, most akkor körülnézünk, hát valószínűleg ugye a felesége az nem csak úgy véletlen halt meg, ahogy most a George sem, mert hát a George-ot megette egy hatalmas sárkány, egy fél harapásból fogpiszkálónak használva. A good question. Úgyhogy Miriam spent years kérdéseim searching for vannak evidence of a közben. long forgotten form of ancient magic. Nem akad, nem szakad, mennyire laggol, kérek egy pár visszajelzést. Yes. A powerful magic Nem, wielded by a a rare hang few. az valakinél jó, Seems to valakinél have been nem. lost to Valaki azt time. mondja, hogy tök jó a hang, valaki meg azt, hogy nem. Szóval teljesen nem értem, hogy most mi történik. Annyit tudok tenni, hogy... Várj egy percet. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. Köszi. I don't know where she came into Tudom, possession jó, of the csak hogy portkey, izgulok but I nagyon. am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Tehát akkor igazából oda kell lejutnunk, ugye most azt mondta a fószer, Jézusom, mindjárt ide hány. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields Jó it. lejjebb, Gagi. Tényleg? Van ilyen? Kösz már. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Na, Someone ezzel mi van wanted to itt? block this path. Hát majd én Let's see some of that wand szétütöm. work you were practicing. Na, Focus on the center. nagyon fókuszálok. Csávót meg lehetne támadni? Excellent. Jó, igen, tehát amerre nézek, vámul a világ. Oké. Igen, amerre nézek, azt ugye kijelöli így, mint itt ezeket a kis vázákat, és akkor ugye arra fog támadni a karakter. Köszönjük szépen. De a fószert nem lát. És ez nem fogy el? Vagy ez ilyen Infinity? Szétütök mindent. Up there. Azért jó, hogy ez a csávó itt 80 évesen így mászik, azért szeretnék én is így. We're close now. It's just ahead. És irányba megyek akkor mi? 59 aranyat szereztem, azt nem akartad, hogy erre eljöjjünk, te. Milyen vagy? Ja, igen, Xoremion, köszi, csak hogy én például soha nem vettem ezt észre, hogy nekem például rosszabb. Mondjuk én nem is nagyon nézek mostanában Twitch-et, lehet, hogy ez... Aha, ja, köszi Beranst. Az, hogy megreparálta a csávó? Ilyet én is akarok itthonra. Nem akartad, hogy aranyos legyél. Durva. Na, itt történik valami, érzem. Na, hát nem találja el. Úgy. Szegény csávó, nehogy itt nekem összeessél. Nem tudlak fölsegíteni. Hát. I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Okay. Ja, igen, hosszan kell nyomni. És akkor ugye itt látjuk, hogy hogy mi a küldi. Hosszan kell nyomni. Professor, this statue. This may have been his home. Nem bírok szembenézni a kamerával.
De és ott nem lehet semmit csinálni a falnál. Itt lehet csinálni. Nagyon nyomja a nézelődést, aha. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Igen, nem néz velünk szembe. Jó, akkor ezről is beszélgetünk, most erről pont nem figyeltem egyébként, bocs. Vizuttekkel, minden rendben van, köszönöm szépen a kérdést. Nagyon-nagyon hiányoztatok, ez biztos. Anyukám beszél a háttérben, hogyha esetleg őt halljátok, akkor ne ijedjetek meg tőle. But what could it be blocking? Tessék, Spinyó. Na, most akkor jól értem, ez amikor mi látunk ilyen mindenféle jeleket, meg fényeket. Ezt nem tudom investigálni, vagy mi van? Na, jössz már? How odd. Why would someone have come to that enchanted stone here? And how is there a room Ja, nagyon csak hát mire összeraktuk a streamer képet, meg megvártuk, még megérkezik, akkor még én is pihentem, szóval... Úgy elmentek a napok, basszus, de hál' Istennek most már össze van rakva, úgyhogy most már mehet a buli, és majd az R6-ra leszek kíváncsi egyébként, hogy fog futni. Arra nagyon. Hopp! Mi történt? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Mit az? Itt nem tudok. Kelljél föl te? Én felkeltem. Öcsém, hát nehogy már ne kelljél fel. Hello? Itt is úgy hiányoztatok, Ziggy, olyan rossz volt. Tök szarul éreztem magam amúgy. Csapjál oda, mit kedveskedsz? Hát ez se a szépségéről híres. It can't be. Just a moment. Oké. Ne itt állunk 10 perce, semmi gond, csináld csak a dolgodat. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Már is felejtettem, mire ide értünk. Hát ez már a demencia jele. This way, then. Stay close. Okay. Nagyon közel maradok, hogy esetleg a rúgulunk kéne, akkor ne halljak meg. After you. Az öreg már úgyis élt eleget, nem? Én meg még fiatal vagyok, szóval... Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Jaj, de vicces. Ugye kirököm az öreget. Nem ezt, azt a... How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? Szia, Gyuri, mi a helyzet? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number Hogy 12 was építhették ide commissioned meg? shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go.
ez itt áll lent addig? Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Ez milyen kedvesnek tűnik, nem? Egész Half-Life ilyen. Ó, kellemes pihenést akkor, Gyuri. Ez nagyon para, aki visz minket. The armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just Oh, wandering értem. around that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Dehogy nem, Ágica, hogy ne szeretnének. Hát mi ez a mandát? Here we are. Pia Reina, Mizu. Na, meg is érkeztünk. Hát csak egy fél órát utaztunk egyébként. A goblin has been stationed at my De lehet desk esni? for hundreds of years. Nem. In that Sure. time, no one has visited Vault 12 until today. Lada. Ne! Hát a fő! Ugye, Gyuri? Vault 12. Thank you for your help. De hát, ó. Mi lesz a ládámmal? Na, az, na. Hát itt hagytuk volna ezt a 38 darab aranyat. Yeah? What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! What? Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Hogy amúgy a játék? Hát még nagyon az elején vagyunk, eddig egyébként tök aktív volt, szóval... This is jó. no ordinary vault. Eddig I tetszik. suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. lehet, hogy udvar Not leszek, out of mert Gringotts. alattam van a térkép, szóval lehet, mert egy picit arrébb rakom magam. Most még nincs semmi a térképen, de... Revelio. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Egész jól eltaláltuk a hangját, kert játék. Jó, hát azért nem. Most ebben nagyon belesétáltam, igen. Lumos! What happened?
When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Ez mit csinálod? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Most ezt ő se látja? Vagy hogy na, ő meg nem látja, csak én látom? Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Oké? Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Oké. Oké, mehet. Én nem. Persze, nyomod. Szia, Betty. Mizu. Gondolod, Ziggy? Na, egy egész parti lett itt. Accio. Descendo. Levioso. Deposo. Na, most már ölhetek? Vagy mi van? Levioso. Én is akarok ilyen leviószót. Descendo. Confringo. Levioso. Exposo. Deposo. Öcsém, mi van így? Levioso. Descendo. Ez az öreg, ez nagyon nyomja amúgy. Én meg csak így Stay close. Jobbulás, basszus, jobbulás, Betty. Lumos. Professor? Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Az What's biztos, hogy ide. happening? The wisps of magic 36 seem to pénz be van leading me benne. somewhere. Hogy szalad? Oh, that's where they're leading me. That glow again. Nagyon szép amúgy az a játék. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Menjen egybe, nem? Choice. Akkor már... I'm going to have to fight my way out of here. Figyelj, de hátra is nyomja. Fú, te. Easy. Ja, folyamatosan nyomja. Aha, jó. Értem. De lehet őket fektetni egy percre. Így. Jó. Oké. Csöves bánat a neve a karakterünknek, de ne röhögj! Jaj, ahányszor meglátom, mindig olyan jót nevetek.
Hát most mit izéljek itt? Mind csöves bánatok vagyunk. Ja? Lumos szóljak. Szóljatok, azt hittem izé van. Oké. De ha én nem arra akarok menni, itt nem találhatok semmi mást? Lumos. Na, mint például az. Ez 45. Jó fele megyek? Az már nagy, izé. Ez a jel, ez mindenhol. Ugye én nem izélek ezzel, nem szoktam ezzel sok időt húzni, hát. Mi volt az? A Monster Hunter World-ben is kicsi csecső karakterem neve szól. Rebellion. Ötvenhárom. Hello? Are you there? Professor Fig? Yes. Godric's heart, I'm glad you're all right. I'm somehow back in the entry room to the vault. I don't see a way to open the door. There must be something. I'll keep looking over here. Muszáj volt körülnéznem sem. Köszönöm szépen a követéseket egyébként. Nem cukik vagytok, ne haragudjatok, hogy nem köszönöm meg azonnal, de ilyenkor mindig olyan fókuszálásban vagyok. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Ez akkor egy ilyen ilyen memória, mint a... Majdnem azt mondtam, hogy Gandalf, de... Mindig rosszat akarok mondani, pedig tényleg láttam az összes Harry Potter filmet. Hogy hívják már? Ilyenkor sose jut eszembe a neve. Valaki írja már le, hogy hívják azt az öreget, aki kiszedte az emlékeit, azt belerakta abba a kis... Dumbledore, az! Ó, köszönöm. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created Nevekben nagyon rossz may be vagyok. impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Szia, Mr. Troger. That's what you're seeing. Igen, de még nem tudtam megölni senkit, szóval Yes, elég sir. szomorú vagyok. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries.
And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Na. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. Ú, de ronda. Right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No A need bökő for elő van that. kapva. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ez igen. Szia, semmit. Mizu. Na. Erős. Bele nem lehet végigjátszani a játékot? No way out. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Szia, Ladi. Mizu. Jövő karácsonyig kijátszom-e? Hát... Fogalmam sincs, mert én meg a single player játékok, az két külön világ egyébként, ezt szerintem már mindenki tudja rólam. Nagyon ritkán játszok végig egyébként ilyen single player játékokat. Elden Ringnél is még az utolsó boss hátra van. És azt egyébként tökre folytatnám, mert az nagyon tetszett. Tehát attól függ, hogy mennyire ragad magával. De hát ugye ez a játék, és a csapból is most ez a játék folyik. Úgyhogy lehet, hogy előbb megunom, mint ti, aztán nem visszük végig, de az biztos, hogy fogunk vele játszani még egy párszor. Azt meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Menő kezdése volt egyébként. Szia, Rúros, Mizu. Tieti, Mizu. Lehet megfelelően mérgezni mindenkit. Egyébként lehet benne ilyet csinálni, mert nagyon szívesen megmérgezek bárkit. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm Ez no most expert, nálam akad, most már that nem. seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening
between you and És me. mondjátok már azt, course, hogy ti nem mérgeznétek Thank you. valakit. Ready for the sorting ceremony? Érted? Ja, ilyen, gondoltam, ja, hogy ez mi? Itt itt lehet, választatok házat, hogy hova kerülök be? Én mardekáros akarok lenni fixen, hogyha lehet választani. Phineas, Nigellus. Ez most megint nálam akad Black. egyébként. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Csoda, hegyke magyarba If is you're valami. lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. De miért Professor izélagos ennyire? Na We've mindegy, one nem more is to be izé. sorted. Igen? Welcome. You're just in time. Have a seat. Ülje lefele. Tegyed a fejére. Nézzük. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You Leöregezem? come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much Szerintem can a be zenéket gleaned by having an adventurous olyan jó spirit. musikái vannak a Harry But Potternek. your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of. What is it? Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Hát igen. Hát ugye. Hát ugye. Nincs több kérdésem. You belong in Slytherin! Nem is jelennék, gyerekek. Nem is jelennék. Ezek az FPS droppok, már most elátkoznám. Easy peasy. Szimpati mizu. Így kell csinálni. Tapsoljuk meg magunkat. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's De Quidditch miért season droppol has az been FPS-en? cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on Igen, your ezek a lagok academic nagyon rosszak. Lehet, hogy futures. majd átállítom I'm sure you a will have játékot plenty egy to do picit. before Köszönöm classes szépen, begin Shifty, tomorrow. 23. hónapot, egy igazi úr vagy, nagyon-nagyon szépen köszönöm. I said, Mizu. I'm sure you all have plenty to do A before classes legmagasabb. begin tomorrow. A legmagasabb quality talán. Lehet, hogy azt majd lejjebb veszem.
Ilyenkor nem tudom csak elszkippelni most már ezt. It's lovely to meet you. De amúgy, hogyha lejjebb... Professor Weasley, would you be so Igen, kind as to utrán, show de our hogyha new lejjebb student to veszem, their akkor is common room? megmaradnak I amúgy shall ezek a see to it, dolgok. sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Aha, ja, köszikessünk. It's Meg nem quite tudom, uncommon for a student mindjárt to begin as a lejjebb foreigner. veszem, It may be akkor. a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Ja, köszi, Ruros. Elméletileg, hogyha feljebb rakod a... Látom, hogy azt írtad, Deti egyébként, hogy csak 360-ba engedi, de hogyha feljebb rakod, akkor jó lesz a hang is, meg minden, mert hogy lerontja a Twitch valami miatt. Ó, nézzétek már, milyen csinik vagyunk, hát nagyon illik hozzánk ez a zöld. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Nagyon jók vagyunk, gyerekek. Várjatok, hol volt? Itt valahol van egy... Ah, nem, hogy hányan van amúgy. Nem is leállítottam, mert amúgy ultra leállítottam. Szóval... Mindegy, hogyha így a game nem akad, akkor... Is játszottuk meg. Hát egyébként, figyelj, de elsőre sikerült amúgy. Nagyon jók vagyunk. Elsőre lehet lopni itt valakitől. Elsőre sikerült öcsém bekerülni abba a házba, amit amúgy is akartunk. Easy, easy. Mit nekünk, bazd meg, bármi, hát... Ne is mondjátok, hát túl jó vagyok. Lehet enni almát, és ha meg van mérgezve, akkor mit csinálok? A szobatársaim hol vannak? Azok normálisak amúgy? Mert megátkozom őket, hogyha nem normálisak, vagy nekem nem szimpatikusak. Simán. De szép, de milyen szép, mennyivel jobban néz ki, mint bármelyik másik ház. Büszke vagyok munkát. Ezért nem volt nehéz egy kérdés alapján. Ziggy, menjél már oda, mert vagy mi van, gyere már ide, mert hadd üsselek nyakon. I suppose some introductions are in order. Mi van, Ladi? Nem laknál velem egy szobába? Starting Hogwarts in your 5th year. I wonder where they're from. They're lucky they didn't end up as dragon food, like that poor man from the ministry. Did you see the way they just walked in at the end of the sorting ceremony? Already knew that. Can't imagine starting new school this late. A little room, everyone. Nézzünk körül, gyerekek. I only speak up in classes where the teacher doesn't deduct house points for wrong answers. To be fair, Itt leülni, szogatni nem lehet. If I had to pick a professor to race against, it'd be Hackett. I'm serious. She's 1,000 years old. Or 75, something. Mindenkinek be kell mutatkozni. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figgs, who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape?
It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Okay. It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. Megyünk a kis csövivel tovább, bemutatkozunk másnak is. Imelda, Omini, szóval itt minden. Mindenki. Menjünk itt. Do that if I were you. Imelda, itt az Imelda. Megyünk Imeldához. Not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Na, ő már nagyon nagyképűnek tűnik. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. We handled it, and I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha! Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Én is örültem, de elég nagyképűnek tűnsz, úgyhogy... Ez itt egyedül áll, ez egész szimpatikus. I think I heard one. Mit? Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Melyik ordibát? Megyek. I was trapped on the grand staircase for an hour the other day waiting for it to move. Nem láttad a nevem? Ja, ó, azt hittem, hogy izé. És itt már lehet futni. Na. Jézusom, de gyorsan fut, ez egy állat. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Így pénzt is kérek. Csak így. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year.
You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. I certainly would have appreciated something de like the akkor field gondolom guide be when I tudom was a izélni, student. majd rakni a Using the cuccaimat. guide will also train you to be alert to your surroundings. Igen, itt vagyok. Biztos fogok ide találni amúgy. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Okay. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Nézd, itt varázsolok neked. Köszönöm szépen, Shifty, nagyon szépen köszönöm Ladi számára az ajándékelőfizetést, egy igazi úr vagy. Nagyon szépen köszönöm, és Ladi, használd egészséggel az ajándékelőfizetésedet. Puszikállam! Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Ja, hogy így magától feljön, az amúgy nagyon jól néz. Meg az a hang, de szeretem ezt a hangot, ez ilyen satisfying a fülemnek. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. És itt nem tudok belenézni a mapba. Ja, értem. Lizárd, nagyon szépen köszönöm a Prime-os előfizetésed és a 19. hónapodat, egy igazi úr vagy, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Mizu, nagyon rég láttalak. Szóval itt tudunk akkor így gyors utazni. Nem kell itt bejárnunk a jövő hetet, hogyha esetleg messzebb kell mennünk. Our King's Cross station, so to speak. I'd rather Howard be teaching potions in the shop. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor.
He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Na. Olyan furán áll a karakterünk, nem? Mármint, hogy úgy be van feszülve folyamatosan, mint valami izé. Wow! Hú, ez mi? Oh, jó van. Lehet izé nézelődni már. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Igen, jó, akkor ezek a fő küldetések. Viszont nagyon szépen köszönöm Zoli számára az ajándék előfizetést, egy igazi úr vagy, nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm. És Zoli, használd egészséggel az ajándék előfizetésedet, ha itt vagy, ne felejtsd el megköszönni, és puszikálok téged is. Köszi-köszi! Köszi-köszi! Jó, igen, szóval néhány le van zárva, mert akkor gondolom kell egy szintet elérni, vagy
Kell hozzá egy varázslat, amit még nem tudunk. Oké. Ugye most be kell... Igen, ja így. Okay. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. De akkor most nem mondom azt a Zolis poént, hogy Szubon Osztó Zoltán, mert... Igen. Ja, várjál, akkor erre kell menni, ugye? Hogwarts has brought me and my siblings closer together. We've had to rely on each other. Na, az bent van, oké. Szia, Razor, Mizu! Jó, akkor itt már tudunk gyors utazni. Új, bazdmeg, oda nem megyek a bohózhoz. Ez hülye. Jézus. Hát majd. Nézzétek, szemgolyók! Szemgolyók! Szemgolyók néznek rám. Ez nagyon aranyos. És most droppolni fog. Igen. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878, no doubt you've Muszáj heard volt of it. kimondanom, sajnálom, ismertek, You may be tudjátok, hogy asking úgysem yourself tudom how an magamat old woman ölteni. like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Szia, X-Men Mizu. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso! Hövesben, imádom. Nagyon jó. Now, let's try something a little larger. Na, embert állítsa oda. Vagy jobb vagyok. Hogy el van ferdülve a néni, hát ő is. Ha nem ma kezdte. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt. Good. Now, well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso
basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego. Complicates things. What are you doing up there? You're good. Now perceptive. Thank you. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say, if only all of our students were this adept. I do enjoy a lively duel. Szegény. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Szédítsél már. Milyen beginner. Mindjárt oda nyomkodom a fejedet a falba. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Jó, így fel lehet, vagy be lehet törni ilyen helyekre? Júj, az menő, szét fogok mindent izélni, lopni. De nem fognak cseszni, már nem azért, hogy beleszóljak bármibe. Mindent ellopunk, gyerekek. Na de most már nem kezdek bele semmibe, mert 6 óra van, és eddig értem rá. Sajnos nem sikerült olyan hamar beállítani, ahogy gondoltam, de... Holnap ügyesebb leszek. Holnap péntek, jól van. Igen, kell hozzá a második, majd hogy a level 2, az volt írva, szóval. Az Alohomora, Alohomora. Na! Ja, hülye állat. Mindig abba vagyok, hogy ugye egy gépen van, és most már eljövök, hogy nem, mert 2 van. És a streamet másik gépen kell kezelni, úgyhogy nem kell lealtavolnom a játékból, mert rohadt fancy vagyok, szóval igen. Úgyhogy holnap találkozunk, gyerekek. Én örültem, hogy egyébként így ment a stream, nem akadt, nem droppolt, nem történt semmi, úgyhogy tökre boldog vagyok, hogy ez így most összejött. Hát ez most egy ilyen rövid stream volt, úgyhogy bocsi. De holnaptól akkor beindulhat a buli, és nem kell aggódnom azért, szevasz Frank, ide az 6 órakor, mikor megyek kutyát sétáltatni. Hihetetlen vagy, le kell vinni őket, tényleg már pisilniük kell, amúgy is 5-kor szoktak menni sétálni, és most miattam elcsúsztak, úgyhogy most ilyen nagyon gonosz voltam szegény kutyákkal ma. Szarul se érzem magam. Na mindegy, szóval igen, tök jó, hogy ment, ezt a hangot meg, hát nem tudom, hogy szerintem a Twitch szaragszik, és nem az én izém most ez jelen pillanatban, mert hogy nekem is azt írja egyébként néhány streamernél, hogy nem tudom nézni a streamjét, úgyhogy ez ilyen Twitch probléma lesz, és nem a saját izém. Aha, holnap mehet a zombi, igen. Hát kérdés, hogy én mikor tudok, mert lehet, hogy csak 11 óra után érek rá, de mehet. Mert nyilván attól függ, hogy alszik el a bébi, hogyha 11-kor alszik, akkor 11-től vagyok. Nálad jó a hang, igen, de hogyha lerakod 360p-be, vagy mit tudom én, melyiknél volt 480p-be, akkor elkezd recsegni. Majd utána járok ennek, de nem hiszem, hogy ez most ilyen nálam probléma. Majd kiderül. Igen, de nem csak a játék, tehát az én hangom is változik, tudod, maga a streamen változik a hang. Mindegy, majd utána olvasok, biztos van erre is már valami leírás, mert nem egy új keletű dolog, azt írták itt a srácok, úgyhogy
igen. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, holnap találkozunk, legyen csodálatosan szép estétek, és minden ilyen. Puszikálok benneteket, működik a streamer képünk. Új. Úgyhogy, igen. Puszi nyuszi, sziasztok, és ennyit szeretem volna mondani. Hello! Pusz!